fotóskedsz. Ja. Na? Ügyes vagy. Nem bírod benyomni. Úgy teli van a szája papónak, hogy nem megy beljebb. Látod, úgy teli tömted. Már nincsen több kepsz, úgyhogy mást kell keresni. Mi van abban a tévében, hogy olyan sürgős? Gyere vissza, itt van a Cirmi. Luca! Gyere erre. Jönnek a cicák. Nem. Ja. Hasra sem kutyák. Nem. Jaj, de finom. Szegény macskák nem tudják, erre meneküljenek Lucától. Nem tudod, hisz rajta ül. Igen. Na, Nyomd meg a fülét, Tutus, a fülét, úgy. akkor meg szólal megint, vagy mi? Nem. Na, Letepelted ezt a kutyát? Na, Ezek után. na Luca baba, mit csinálsz? Nem mész tovább? Nem? jó volt, nem? Jó, hogy papó lábán, mi? Hopp. Elnessél. Kutyasság. Az a izé. Tegnap felvette Gabi pólóját, de úgy, hogy az ujját húzta a fejére. Lógott le a föld. Szépen. Cicán azért nem kell lovagolni, jó? Majd nagyokat fog rajta nevetni, mikor nagy lesz, azt megnézi. Mit művelte, igaz? Szépen. Jaj. Bármink is láttuk volna, hát akkor még ebben nem volt megadatott, hogy ilyeneket csináljanak Azt kell rólunk. szedni a cicákoknak. Jaj, cicáskedsz. Ó, csoda, hogy meg a fekete macska, hogy tűri. Az nem szokott úgy tűrni, vagy már az is tűr. Jól összemorzsázta. Ja. Az nem szokott Sepel tűrni. le, úgy. Sepel le. Azon csodálkozok, a fekete macska nem szokta tűrni úgy. Hát, mondom, hogy Cicával el van, ha nem bántja. Ja. amikor bántja, akkor meg ő is vissza ezért. Na gyere, papó. Na, papó. Nem? Mi az? Hát le akarta dobni a vödörre. Na, Luca baba. Gyere, viszkosz. Na. Na, Így fogod a macskát, így lehet kezdeni a hátulja. a zsákba macskába. Na most ő is ott fogni. De meg menjél már. Megállsz. Várja a törődést. Na, neki nem áll meg. Na, mi van ilyenkor? Állj fel, állj fel. Itt. Így, jaj, de szereti ezt a cica. Na. Szép, na. Nem öljük Cica, meg. ne vagy újban, mert utána a cica is megkarmol. És megérdemled. Gyere, papahód Hát most lovacskázni. is így mutatom neki, hogy szépen, aztán a vödröt akarja hozzá. Ja, már megszomjazott a gyerek már. Ezt a dolgokat. Megszomjazott a gyerek. Gyere utána lovacskázni papahoz egy kicsit. Azt menjünk, mert besötétedik. Áll már meg Ó. papóé. Mit mondja?
Menjünk haza. Gyere, lovacskáz egy kicsit papóval. Na már kiírta, cserélje ki az elemet. Cserélje ki az elemet. Na gyere papahoz egy kicsit. Luca! Luca baba, gyere, menjünk Ónodra. Jaj, mézes kalács házikót valami mézes városba akarják vinni. Micsoda? Máma, fenn van az internetről néztem. De mi? Mézes városba. Nem tudom, az hol van, meg lehet. Nem tudod megnézni. Ha meg tudod nézni, valami zöld házikó, Éva tette fel. Na. Mézes város. Városba viszik az ónodi mézes kalácsot, hogy megmentsék. Mitől? Nem tudom, hát hogy Ráked? ameddig lehet látni. Miau. Szépen, Miau. szépen, óvatosan. Elbújt, mert Na. megvenni akartad. Na, miau. Olyan, hogy mézes város, olyan nincs. De van, milyen éva, Losonci Éva, ír be. A város méz és mézes kalács fesztivál. Olyan, hogy mézes város. Losonci Évát ír be, zöld házikó, és akkor a mézes városba akarják ónodot vinni. De gondolom a Facebookon rakta ki, nem a Nem tudom, én az ő nevére, mert Mindent az én nevemre csinál. nem a te nevedre, hanem a mézes kalács ónod volt kiírva, és akkor a Losonci Éva jött be, hogy Mivel visz. neki nincsen profilja, így csak a te nevedre tudja. Hát ez meg a másik, ja. Ha lehet, ez a kezel, csinálj neki profit. Meg nem, hogy profilt, jó lenne kijavítanád, hogy nem június 26-án esküdtünk, hanem július 26-án esküdtünk. Nem tudom, hogy ki írta be Én rosszul. nem magamtól, az biztos. Én meg megint nem. Na, gyere vissza, Luca, mert ott már sötét kamra van. Legalább ezt is visszanézhetik össze. Gyere vissza. Miau! Vigyázz, anya, vigyázz Ha alatod. 2 profilotok lesz, akkor majd kibe kell lépkednetek menni fog. Mi? Ha mondom, ha 2 profilotok lesz Facebookon, akkor majd neki is kell egy jelszó, meg neked is. Én az övét se tudom, mert most is valami szakácsizét akartam leírni, és be kellett volna Hogy éppen látod 2 profilt között. jelszót be kellett volna írni, azt én nem tudom az ő jelszót. Kell a jelszót. Írd neki azt. Nem írsz nekem semmit, mert én a tiédet se tudom különben meg. Na tessék. Letörlődött az össze, mondtam a süteményemnek vége El lesz. fogod verni a fejed. Mi lett vége? Kitörült az összes sütemény. Nem törölt ki semmit. De a sem. süteményeim nincsenek meg. Megvannak az. Nincsenek meg, nem tudtam leírni. Akartam, tegnap este néztem, és akkor mind megszűnt. Amik voltak. Meg tudja nézni a gépen, ha rákapcsol. Hólabda, mézes, volt egy mákos. De hol nézem? Mi? Facebookon tudod, hogy megosszák a idejét, aztán elfogy a... Az egy idő után már nem látszik. Aztán Letörülte. És akkor kerestem hólabdát, kiírtam, és akkor nem tudtam, hogy be kellett volna... Hozd meg te is, és rajta lesz az videóvonalon, és akkor nem... Be kellett volna írni neki a nem tudom mit, a pont kukac húját, de, Nem kell beírni de semmit. kiírta, hogy be kell, hogy azt akarja, nem tudod. A másikról akarsz... Nem érted, hogy milyenken nem kell? Na jó, te nem érted, nem láttad, mindegy. Nem tudtam regisztrálni, és ki is írta, hogy adathiányosan írtam be. Na Luca, mit csinálsz? Ott a baba, de ha elszakítod, akkor már nem lesz ott a baba. Majd elolvassuk együtt, jó? És minek a receptje kell? Hólabdát írtam ki. Ne letörült a